Dunajváros országosan is sok kispályás labdarúgót mozgat, átszervezés alatt viszont a kispályás labdarúgó élet hogyan kell elképzeljük, hogyan változik. Idén elkezdtük a bajnokságot, az A-csoport, a tavalyi A-csoport és a B-csoport nevet kapott. A legmagasabb osztályban, az elitosztályban nevet változtattunk, Zeus osztály lett, és a B-csoport, a második osztály meg Campus nevet váltott. Hányan jelentkeztek ezekre a tornákra, és mekkora összecsapásokra számíthatunk, hány embert mozgat összesen az Egyesület? A bajnokságot úgy kell elképzelni, hogy közel 80 csapatot irányítunk. A legalacsonyabb osztály, hogyha újonnan alakul egy csapat, az a D-osztályba kerül, és mint egy létrán lehet fölmenni ezeken az osztályokon keresztül, meg kell nyerni a D-t, onnan a C-be fog kerülni, majd a B-be, és majd az elitosztályba, az Zeus osztályba. Hány embert és hány csapatot igazol jelenleg az Egyesület, illetve az igazolások terén is változások történnek? Igen, az új elnökség úgy döntött, hogy a régi igazolásokat visszaadja a csapatoknak, és egy teljesen új igazolást, az MLS által kialakított igazolást vettük át mi, engedélyeztettük, és egy kicsit a helyi sajátosságokat is belecsempésztük. Ezt úgy kell elképzelni, hogy ez a 80 csapat közel 900 és 1100 embert mozgósít meg, ez a szövetség, és ez persze minden hétről hétre. Hány mérkőzés van hetente, és hol fognak a mérkőzések zajlani, hol tekinthetjük meg a kispályás labdarúgókat? Hát ahogy mondtam, az elitosztályban az Zeus csoport és a Campus csoport, a második osztály már el is indult, ott egy fix sorsolás van, ott a csapatok alkalmazkodnak a szövetség által kialakított sorsoláshoz és időponthoz, ők a Lóránfi műfüves pályát használják. Nem zárult le teljesen a jelentkezés. Hova és miként lehet jelentkezni még, illetve meddig? A C csoportba és a D csoportba, illetve a senior osztályba a 35 év felettieknél még lehet jelentkezni, méghozzá jövő hétfőig, és utána kialakul itt is az élmezőny. Nyilván a C csoportba azok a csapatok nevezhetnek, akik tavaly a C csoportban maradtak, illetve a D-ből feljutottak. Az új csapatokat a D csoportba várjuk. Tegnapi szövetségi napunkon, ha jól emlékszem, 4 új csapat jelentkezését fogadtuk el, de még várunk körülbelül 2-3-at, mert ők is már érdeklődtek a bajnokság iránt. Ez az igen szép számú érdeklődő országos viszonylatban mekkora bázist jelent? Hogyan hasonlíthatjuk össze más városokkal, mennyi labdarúgónk van hozzájuk képest? Hát a tapasztalatunk és amit tudunk, hogy Székesfehérváron közel ennyien fociznak, de hát tudjuk, hogy Székesfehérvár sokkal nagyobb város, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez egy példaértékű, hogy ennyi labdarúgót, ennyi amatőr, illetve félig profi labdarúgót tudunk megmozgósítani. Évközben számíthatunk-e tornákra, kupákra, hiszen folyamatosan tarkították egyéni hétvégi kupák, tornák az tavalyi évet is? Igen, természetesen, hisz ezeknek is teret kell adni, van rá igény, de nyilván nem most fognak ezek a tornák kiírásra kerülni, hanem majd a téli szünetben, amikor van a labdarúgóknak is átállásuk, és akkor jönnek ezek a labdarúgó tornák.